Na, Lívia, gyere, játsszál, kutya. Azt veszem a feját. Lefáradtam. Kifele innen. Gyerekem, jobban játszik a labdával. Mire hintáztam? Lívia, nézd csak itt van Gino, játszatok. Gyere át ide, Dodó. Cica is az életejében. Ugye, utána a macskát. Ki kapcsoltad? Ki? Hátfelé. Én nem tudom ki. Hogy haladja az áját, mert még... Írja, tedd le a kutyát, mert félvet kap. Na most melyik volt az én hátlapom? Dodó automatikusan megnézni, hogy mit csinál neki a gyerekkel. Már véti a gyereket. Igen? Aha. Leülök már egy kicsit, mert elfáradtam. Mi van veled? Egy forgaxia, a másiknak? Ki? Az a Tomi. Igen. Úgy kell. Így, Nem. így, Aha. várjál. Ő nem mered úgy. Zsolti szokta. Úgy emelni egy kézzel. Nem emelgetem. Megpedik ott a Tomi kulcsúlyozta a kezét, akkor így bele. Vele bickózni. Óvatosan már. Ő még kicsi. Ő nem Dodó. Nézd, még így tartott, így jött a kutya megnyalt a száját. Nézd már, nézd már, nézd. Hadd nézzem a retkes arcodat. Rá ne ugorj a kutyára. De jó lenne ilyenek lenni. Kutyát Dombot szoktál? lenne, csak egész játszanál, meg aludni. Hallod? Legalább mondanám, hogy oké. Egy kicsi azért annyi energiája. Az én unokatásom egy gyereke. Sose aludt. 10 percet aludt. Én reggel felkelt,